és ebben a videóban a Minecraftot mutatnám be, Zsolci99 és DJZTA 98 szerverén vagyok most. Igen, itt láthatjátok, itt van a spawnoló hely. Ide be is jött egy zombi. Ez most, mivel a spawnoló helyen vagyunk, nem is tudunk hozzáérni. Rámegyünk a warpokra, ezeket gyorsan bemutatom. Az első warp az az információk. Itt találhatjuk meg a szerver készítőiről, a kommandokról és a többi dologról az információt. Túlélő világ, ugye ez egy telkes szerver, de a túlélő világban ott rendesen, mint egy túlélő szerveren lennénk. Pokolvilág, itt ugye lemegyünk a poklokba. Itt jobbklikkel, ha a warpra rákattintunk, akkor fog oda teleportálni minket a warp. Végzetvilág, itt ugye az endermanek szemében nem szabad nézni, az a lényeg, hogy megöljük a végzetsárkányt. De mivel ez egy szerver, itt nem az a lényeg, hogy megöljük, hanem itt csak el lehet jutni hozzájuk. Itt van telekvilág, itt eljutunk a saját telkünkre és a barátainkéra. Spawn kilátó, hát ezt meg is mutatom, mert ez gyönyörű. Úgy látszik, hogy a szerver tulajdonosai ezt átépítették, vagyis most nem tudunk odáig eljutni. Igen, kilátó. Nézzük. Ez az, amire gondoltam. Nézzétek, milyen szép. Ott van a vár, vagyis a spawnoló hely. Menjünk vissza. Várpok. Igen, most tartottunk a kilátónál, jön a városközpont. Ez ugye a városközpontba visz minket, ahol vannak a piacok, állattartás, mindenféle állatfarm, igen. Itt lehet állatokat ölni, bőrt szerezni, húst szerezni, igen, itt ingyenes. Fatelep az egy bánya, az egy meglévő bánya, ami mindig visszagenerálódik, és ugye itt ingyen fát lehet szerezni, szóval ez a szerver ebből a szempontból is tökéletes. Piac az még nincs kész ugyan, de nagyon jó lesz itt. Nagyon sok dolgot lehet venni, eladni Minecraftos pénzből. Szóval nektek nagyon ajánlom ezt a szervert, majd le is írom a YouTube-ba az IP címet, és további jó szórakozást a Minecraft-tal, úgyhogy majd gyertek fel a szerverre.